Jó. Én is benne vagyok. Komárom Esztergom megyei önkormányzat megyei identitás célzó pályázat keretén belül mennek a neve megyén körül, megyünk körül. Tehát ennek a pályázatnak a keretén belül, valamint a Dorogi TDM szervezésében egy 9 alkalmas túrosorozatot, a megyejáró hódító túrákat szerveztük meg, melynek első állomása itt Lábatlanon van. A rajt innen indul a gerendai háztól, ami ugye a megyei értéktárban is szerepel. Ezzel az egész identitás célzó programmal az volt a célunk, hogy a megye különböző területein élő polgárok megismerjék egymást, megismerjék az adott település értékeit, kultúráját, hagyományait, a megye épített és természet értékeit, és úgy gondoljuk, hogy ez a 9 alkalmas túrasorozat, ez egy nagyon jó eszköz arra, hogy az emberek a túrázás során is egymást is megismerjék. Az egész megyei identitás program is tulajdonképpen erről szól, e köré szervezzük a programjainkat, készülünk különböző tematikus megyenapokkal, közösségi találkozókkal, ahol egymás, különböző települések itt a megyén belül egymást megismerik, különböző közösségi találkozókon keresztül, és készülünk megyei applikációval, honlappal. Úgy gondolom, hogy ez a túra is kiválóan alkalmas arra, hogy az emberek egymáshoz közelebb kerüljenek. Ezen kívül a lábatlani túrán kívül még 8 ilyen hasonló jellegű túrát fogunk szervezni. Szomódon, Lábatlanon, már ugye itt vagyunk, akkor Tatabányán, Nagyigmándon, Dorogon, Kesztölcön. Ugye azt kell tudni, hogy a következő túra május 11-én Bajnán lesz, szóval várjuk a vendégeket a regisztráción keresztül, a megye polgárait. Én úgy gondolom, hogy nagyon tartalmas kirándulás lesz az is. Itt Lábatlanon is megismerkedhetnek két világháborús bunkerrel a kirándulók, lesz fegyverbemutató a gyerekeknek, két táv van ezen a túrán, egy családi túra, egy 9,5 kilométeres, valamint egy 15 kilométeres, akik a nagyobb kihívásokat szeretik. És az a célunk, és abban bízunk, hogy mind a 9 túrára minél több ember regisztrál. Azt elmondhatom, hogy itt is most több száz kiránduló vesz részt ezen a szép napon. Ezt az elsőt középre ide beteszed, és hogy egy magasságban legyen a kettő. Próbáld meg eltalálni vele a...